A fegyveres konfliktusok egyidősek a történelemmel. A nyugati kultúrában a háború elsősorban a nyílt összecsapáson alapult. A szemben álló felek ismerték egymást, a csapatok saját zászlóik alatt vonultak hadba, és saját szimbólumaikkal azonosították magukat. A háború célja az erőforrások feletti uralom volt, melyet területszerzéssel lehetett garantálni. A háborúskodás ősi tudománya azonban jóval összetettebb, rejtett módszereket is alkalmaz. Az ellenséget úgy is térdre lehet kényszeríteni, ha megmérgezzük kultúráját, megosztjuk társadalmát, alássuk önbecsülését, és ezzel végül megbénítjuk országának működését. Erről szól az ideológiai hadviselés. November 1917, 10 days that will change the world. A dream of a society of perfect equality is born in bloodshed and civil war. A Szovjetunió az 1920-as évektől a marxizmus világméretű elterjesztését tűzte ki célul. A föld minden pontján, azon országokban is, melyeket területileg nem akart bekebelezni. A globális uralom megszervezéséhez pedig felállították a világ legjobb titkos szolgálatait. Így jött létre először a GPU, az NKVD, majd pedig ezek utódjaként a KGB és testvérei. Olyan ezerarcú hálózatok, melyek képesek voltak a legkülönfélébb módon befolyásolni az eseményeket. A módszerekben pedig nem válogattak. Politikai gyilkosságokat hajtottak végre, kényszermunkatáborokat működtettek. Felszámolták a föld alatti ellenállást, kémkedtek és külföldi kormányokat befolyásoltak. Átítatták eszméikkel a rivális országok teljes társadalmát. Ha kellett nyílt propagandával, ha kellett hamis zászlós hadműveletekkel, ha kellett az oktatási rendszer, a tudományos szféra, a művészvilág elfoglalásával. A szovjet titkosszolgálatok beépültek a kiszemelt társadalmak minden szintjére. Az eszközrendszer mindig a helyi adottságokhoz és a helyi lehetőségekhez illeszkedett. Nyugat-Európában már a 20-as években egyedülálló propagandagépezetet állítottak üzembe németországi központtal. A rendszer középpontjában Willy Münzenberg, egy igazi szervezőzseni állt, aki a legkorszerűbb eszközökkel hódította meg a magas kultúrát és a tömegkultúrát egyaránt. Feladata a nyugati értelmiség teljes megdolgozása volt. A kommunizmust haladó ideológiaként ábrázolta a zürichi Jugend Internationale újságban. Filmeket producerelt és egy valódi polipot hozott létre. Kitartó munkája elérte célját. Nyugat-Európában a kommunizmus szexi lett. Nagy-Britanniában az NKVD, a KGB elődje, már a 30-as években megvetette a lábát a brit elitegyetemeken, és a legtehetségesebb diákokat nyerte meg a kommunizmus ügyének. A Cambridge-i ötök csoportja a hírszerzés történetének legendája lett. Kim Philby és társai később fényes karriert futottak be a brit hírszerzésnél, a legfelsőbb szintre épültek be. The last time I spoke to a communist knowing that he was a communist was sometime in 1934. Felbecsülhetetlen károkat okoztak hazájuknak, és sorra dobták fel a Kelet-Európában tevékenykedő kollégáikat az oroszoknak. A britek évtizedeken át nem értették, hogy miért nem működik az MI6. Az áruló britek többségének sikerült megszökni, és a Szovjetunióban fejezték be az életüket. Szaktanácsaikkal halálukig támogatták a KGB-t. Nem csoda, hogy szegény britek azóta is rögeszmésen rettegnek az oroszoktól. Ours is a rich and variant land. We are a prospering people. Az Egyesült Államok társadalma sajátosan reagált az ideológiai kihívásra. Az amerikai melósok a kommunizmus helyett sokkal szívesebben hittek az amerikai álomban. Abban, hogy az egyéni tehetség kemény munkával és felelősségvállalással párosítva sikerre viheti az embert. Ellenben a csúcsértelmiség, a tudomány emberei és a művészvilág. Ők lelkesen behódoltak a marxizmusnak. Az hamar meghódította egész Hollywoodot. A stáblista igen hosszú, a legismertebb példa a hollywoodi 10 névsora. A kommunista beszivárgás elérte a diplomáciai testületet, a kritikus infrastruktúrákat és a hadipart is. Az itt dolgozó kémek pedig értékes információhoz juttatták a moszkvai megrendelőket.
Morton Sobel, the principal in America's first atomic spy trial, leaves New York's federal court. An electronics expert, he's accused with Julius Rosenberg, electrical engineer, of conspiring to give Russia vital secrets of the atom bomb. Rosenberg's wife is also accused of complicity in the plot against the country's security. Az 50-es években hatalmas botrányt kavart a Rosenberg házaspár története. Julius Rosenberg villamosmérnökként az amerikai hadsereg szolgálatába állt, és kiszivárogtatta az akkori csúcsmodell, a Lockheed P-80-as repülőgép tervrajzait. Rosenbergék 1946-ban az amerikai atombomba gyújtó szerkezetének egyik alkatrészét kínálták fel a szovjeteknek. A kommunisták ezt követően évtizedes kutatómunkát megspórolva kifejlesztették saját atombombájukat, melyet 3 év múlva ki is próbáltak Kazaksztánban. Az amerikai titkosszolgálat aztán felgöngyölítette a szálakat, a Rosenberg házaspárt kémkedés büntette miatt 1953-ban kivégezték. Julius and Ethel Rosenberg had paid their debt to society with their lives. For the first time in its 177-year history, a United States civil court had decreed and followed through on the execution of 2 native-born Americans on the charge of espionage. A szovjet szolgálatok azonban nem csak a nemzetállamokat vették célkeresztbe, hanem a nemzetközi szervezeteket is. Sőt, maguk is alapítottak számtalan fedőszervezetet. Női mozgalmak, ifjúsági és szakszervezetek, szakmai testületek, elnyomott kisebbségek és világbéke. Ezek mind orosz poloskák. Pillanat. Ezek mind amerikai poloskák. És primitívek. Az amerikai válasz 1947-ben született meg. Létrejött a Központi Hírszerző Ügynökség. A CIA feladata volt a kommunizmus kulturális terjeszkedésének feltartóztatása. Így a szovjet minta alapján ők is különböző fedőszervezeteket hoztak létre. Ilyen volt például a Nyugat-Németországban 1953-ban megalapított Congress for Cultural Freedom. A Szabad Kultúráért Kongresszusnak 35 országban lett képviselete. A nyugati kultúra hagyományos értékeit védelmezte. A zene, az irodalom és a művelődés többi területén tartóztatta fel a kommunizmus térhódítását. A Szabad Európa rádiót 1949-ben hozták létre antikommunista propaganda céllal. A CIA által finanszírozott rádióállomás egyszerre látott el fontos tájékoztatási és dezinformációs feladatot. Nyugat-Európából átsugározták adásaikat a vasfüggönytől keletre lévő országok területeire. Hasonló szervezet volt az 1983-ban Ronald Reagan által alapított National Endowment for Democracy, a NED. The National Endowment for Democracy, a private, non-profit corporation funded by the Congress, will be the centerpiece of this effort. A Szovjetunió egy tervgazdaságon alapuló véreskezű diktatúra volt. Ezért a NED és a hozzá kapcsolódó szervezetek feladata a szabad vállalkozás és a demokrácia terjesztése lett. Ezek a fedőszervezetek kezdetben kormányzati projektként működtek az egész világon. Az amerikai kormány később azonban többet közülük magántulajdonba adott, és ez mára átláthatatlan összefonódásokhoz vezetett. A Szabad Kultúráért Kongresszus finanszírozása 1965 után átkerült a Ford Alapítványhoz. A szervezet később nevet változtatott, majd 1991-ben beleolvadt a Nyílt Társadalom Alapítványba, vagyis a Soros Alapítványba, ami akkor már a frissen felszabadult kelet-európai országokban terjesztette a demokráciát. Az összefonódás jellegzetes magyarországi példája Mark Palmeré. Ő 1986-tól amerikai nagykövetként szolgált Budapesten. Külügyi megbízatása mellett, vagy talán annak részeként aktívan részt vett az SZDSZ megalapításában. Mint később világossá vált, célja nem a rendszerváltás, hanem a magyarországi szocialista rezsim által is támogatott békés átmenet menedzselése volt. Vajon miért? Mert az USA addigra már túl sok szállal kapcsolódott a keleti piacokhoz. Így esett meg, hogy Palmer külügyi pályafutása után a 90-es évek elején megalapította a Central European Media Enterprises nevű cégcsoportot.
A külföldi médiavállalat az úgynevezett független kereskedelmi tévék megjelenését készítette elő térségünkben. A $600 millió befektetést persze nem a diplomata fizetéséből kuporgatta össze. Állam az államban. Így jellemezték a KGB-t és a CIA-t. Előbbi az egyenlőségre, az alárendeltek felemelésére hivatkozott, utóbbi pedig a demokráciára és az emberi jogokra. A két szervezet között ádász küzdelem dúlt, egymás országait destabilizálni igyekeztek, a saját szövetségeseiket pedig megóvni mindettől. Mr. Gorbachev, tear down this wall. A hidegháború véget ért, a kétpólusú világrend felbomlott, a világ már majdnem unalmas hely lett. A közelmúlt eseményei azonban rávilágítottak, hogy az indirekt befolyásolás egyre kiterjedtebb. Újabb és újabb államok, tőkeerős magánszereplők részvételével folyik a láthatatlan játszma. A szemben álló felek pedig egyre kevésbé beazonosíthatóak. Köszönjük, hogy megnézted ezt a videót! Kövesd az Axioma tartalmait YouTube, Facebook, Instagram, Twitter és TikTok csatornáinkon, vagy látogass el honlapunkra, az axioma.hu-ra, ahol a hírlevelünkre is feliratkozhatsz.